Novác. És elveszíti Csendóval szemben. Butrahenyó, Gallego át a túloldalra. És gól, sajnos gól. Santillana és Disztli László. Michel. Butrahenyó vissza Michelnek. 2-0. Santillana feje aranyat ér ezúttal is. Több helyzete volt a Real Madridnak. És tulajdonképpen ez az első olyan csapat itt Fehérváron, amelyet itt láttunk a sorozatban, amelyik a helyzeteit ki is használta. Közbe kell azonban vetni egy lényeges dolgot, a videóton abszolút tartalékosan, hiszen igazi csatárok nélkül játszott. És ez nem elhanyagolható sajnos. Juanito ugratja ki Michelt, ő sincs lesen, középen Valdano 3-0.